Sziasztok! Köszöntök itt mindenkit a Star Wars Kantény YouTube csatornán. Ebben a videóban a Scimitárról lesz szó. Vágjunk is bele! A Scimitar egy Sith beszivárgó hajó volt, amit az Egyesült Szienar rendszerek gyártotta le Sheev Palpatine, vagyis Darth Sidious megrendelésére. Ezután Darth Sidious titkos tanítványa Darth Maul kapta meg. Ezután Darth Maul rengeteg küldetésre ment el a Scimitárral. Ilyen volt az is, amikor Sidious elküldte a Tatooine-ra, hogy visszavigye a nabooi királynőt Padmé Amidalát a Naboo-ra, és megölje a vele utazó két Jedit, Qui-Gon Jinn-t és Obi-Wan Kenobi-t. Ezután a Naboo-ra utazott, és itt megküzdött a két Jedivel, és megölte Qui-Gon Jinn-t, de látszólag életét vesztette Obi-Wan Kenobi keze által. Ezután Sidious tanítványának látszólagos halála után visszavette a Scimitárt, és a birodalom megalakulásáig az ő birtokában maradt. A birodalom ideje alatt a 729D birodalmi létesítményben tárolták. Nem sokkal a Hothi csata előtt Lando Calrissian és csapata ellopták az Imperialist, a császár személyes hajóját. Az uralkodó ezért Csenát fejvadász bízta meg, hogy szerezze vissza a hajót, és erre a feladatra odaadta neki a Scimitárt. A küldetés végére a hajón szolgáló U-66 megtagadta Csenát utasítását, és elrepült a Scimitárral. Ezután már soha többé nem láttuk a hajót. Ennyi is lenne a Scimitár története, de most térjünk is rá a technikai részekre. A Scimitár rendelkezik két darab visszahajló szárnnyal, amelyek a gömb alakú irányító két oldalon helyezkednek el. A Scimitár gyorsasága 3730 G volt, hossza 26,5 méter, maximum légkörű sebessége pedig 1180 km/h. Motoregységgel rendelkezett, ami egy ionhajtómű CNR XC2-es volt. Hiperhajtóművel rendelkezett egy SSD S11A modellel, pajzsrendszerrel, átazó berendezéssel és érzékelő és navigációs rendszerrel rendelkezett. A hajón egy nagyon fejlett átazó berendezés kapott helyet. A hajón helyet kapott még egy Sigium átazó rendszer is, amely a hajtóművek elrejtésére szolgált. A hajó fegyverzete 6 darab géptestbe rejtett lézerágyú volt, aknázó berendezésből és protontorpedó kilövőből áll. A hajó felszereléséhez tartoznak DRK-1-es kutazroidok, valamint egy átalakított Razaron FC-20-as siklómotor. A hajó maximum utasszáma 6 fő, emellett droid legénység is helyet kapott a hajón. A raktárkapacitása 2,5 tonna. Ahogy látjátok, ez a hajó rendesen fel volt szerelve, és nagyon halálos fegyverként szolgált, főleg egy Sith kezében. A hajó kialakításáról beszúrok egy képet, ami mindenhova odaírtam, hogy mi micsoda. Na ennyi is lett volna ez a videó, remélem tetszett, az erő legyen veletek, sziasztok!